And so, beloved ones, we are going to ask you to simply close the eyes and relax. Szeretteink, arra kérünk benneteket, hogy csukjátok be a szemeteket, és engedjétek el magatokat. And we are going to ask you first to connect to the energy of the earth. Whenever we work with the Stargate, we always start by connecting to the energy of the earth, the energy of Gaia. Először azt kérjük tőled, hogy a Föld, azaz Gája energiáival kapcsolódj össze. Valahányszor Csillagkapu meditációt kezdünk, mindig ez az első lépés. And so just asking inside for the energy of the earth to come up into your body, into your energy field. Belül kérd arra a Föld energiáját, hogy lépjen be a testedbe, lépjen be az energiameződbe. And throughout this meditation, we're going to be asking you to ask for things such as this. It will create a strong group intention. Azt kérjük tőled az egész meditáció alatt, hogy ezt kérd. Ez tehát majd megkönnyíti, hogy az egész csoport együtt tudjon meditálni, hogy összekapcsolódjon. And the Stargate and the guides respond to your intention. A Csillagkapu pedig válaszolni fog a kérésedre, a szándékaidra. And so now we are going to ask each one of you just to ask inside for an etheric Stargate, the consciousness of the Stargate, to start forming around you. Mindenkitől, aki végzi a meditációt, azt kérjük, hogy saját maga belülről kérje, hogy egy éteri csillagkapu, egy csillagkapu forma formálódjék körülötte és benne. And just imagine it, visualize it, intend it to come down and actually feel it forming around you, so you are inside it. Képzeld el, vizualizáld, fejezd ki a szándékodat, érezd, hogy megjelenik körülötted a csillagkapu, és te pedig a csillagkapu formáján belül vagy. You do not have to visualize it exactly. It is your intention that draws the etheric Stargate to you. Természetesen nem kell minden részletre kiterjedően pontosan vizualizálni, hiszen nem ez számít, hanem a szándék az, amely elhozza hozzád az éteri csillagkapu. And now asking inside for the activation of your etheric Stargate that is forming around you. Most pedig belülről kért, hogy aktiválódjék az éteri csillagkapu, amely formálódik benned. What will start to happen is a very gentle, energetic will be created around you, and it will start to touch you, will start to feel this energy. Azt fogod fokozatosan kezdeni érezni, hogy egy nagyon finom, egy nagyon szelíd energia formálódik körülötted, amelyet lassacskán érezni fogsz magadon belül is. No effort is needed, not even trying to feel the energy, just relaxing and allowing. Nincs szükség erőfeszítésekre, nem kell, hogy megpróbáld érezni az energiát, csak lazulj el, és ezáltal fogod megkapni. And so now we are going to ask the consciousness of your Stargate, the etheric Stargate, to start vibrating faster and faster. Most pedig arra kéred, illetve arra kérjük a tudatát a te éteri csillagkapudnak, hogy rezegjen minél gyorsabban és gyorsabban. And as it vibrates faster, it starts to move up out of the third dimension and it starts to move into the higher dimensions. Amint egyre gyorsabban és gyorsabban rezeg, elkezd majd kilépni a 3 dimenzióból, magasabb és magasabb dimenziók felé. And so your etheric Stargate is now vibrating at a 5th dimensional level and it is continuing to vibrate faster. Most az éteri csillagkapud már az 5. dimenzió szintjén rezeg egyre gyorsabban és gyorsabban, és ez a tempó csak fokozódik. And as it continues, it moves into the 6th dimension now, continuing to accelerate and moving and merging now into that which we call the 7th dimension.
Amint egyre gyorsabban és gyorsabban mozog, már eléri a 6. dimenziót, és amint csak gyorsul folyamatosan, már a 7. dimenzióba lép be. And so now we're going to ask the Stargate to pause for a few moments in this 7th dimensional energy field. Most azt kérjük a Csillagkaputól, hogy néhány pillanatra fejezze be a mozgást, és egy kicsit álljon meg a 7. dimenzió energia mezejében. So your etheric Stargate is vibrating at the 7th dimensional energy. So ask inside now for a strong 7th dimensional energy field in your etheric Stargate. Mivel az éteri csillagkapu most a 7. dimenzió energiájában rezeg, ezért belülről kérj egy nagyon erőteljes 7 dimenziós energia mezőt. And as you relax into this gentle energy field, what will start to happen is your own energy will gently begin to rise until you are harmonizing the 7th dimensional energies. Amint belelazulsz ebbe az energiamezőbe, azt fogod érezni, hogy az energiaszintet folyamatosan emelkedik egészen addig, amíg teljes harmóniát nem érsz el ezzel a dimenzióval. And again, there's no effort, it is just relaxing and allowing. Megint csak nincs szükség erőfeszítésre, csak el kell lazulni és engedni kell, hogy mindez megtörténjen. And so whilst your energy gently rises, we are going to say a little bit about how the Stargate can affect change for you. Amint az energia folyamatosan emelkedik, szólunk arról is néhány szót, hogy a csillagkapu hogyan tud hatást gyakorolni rád, hogyan tud segíteni neked. The Stargate energy fields are quantum, and they work with you at a cellular level. In fact, they work with your DNA. A csillagkapu energiamezeje kvantum, tehát a DNS szintjén tud működni benned. Your scientists will tell you have 2 strands of DNA in the physical cells, but you also have multidimensional strands of DNA. Bár a tudósok azt mondják, hogy a DNS-nek 2 szála van magukban a fizikai sejtekben, vannak multidimenzionális szintek is a DNS-en belül. And right now, much of your DNA is actually dormant. As much as 2/3 of your DNA is not functioning right now. Jelen pillanatban a DNS-ed jóformán 2/3 úgy szólván alszik. Tehát ez az óriási 2/3 többség folyamatosan működésképtelen. This means that 2/3 of your potential you are not yet living. Ez tehát azt jelenti, hogy 2/3 a benned rejlő potenciálnak nem használod, nem éled meg. The Stargate energies and the intention of the Stargate experience is to reawaken your dormant DNA. Az egész csillagkapu tapasztalatnak, a hozzá kapcsolódó energiáknak és az energiamezőnek, a szándéknak éppen az a célja, hogy ezeket az alvó DNS-eket életre keltse. And so now we are going to ask your etheric Stargate to continue vibrating faster and faster. Tehát arra kérjük az éteri csillagkaput, hogy vibráljon, rezegjen egyre gyorsabban és gyorsabban. And as it vibrates faster, it moves out of the 7th dimension up into the 8th, continuing to vibrate faster and faster, and moving now into the 9th dimension. Amint tehát egyre gyorsabban és gyorsabban rezeg a csillagkapu, tovább lép a 8. dimenzióba, onnan pedig folyamatos felgyorsulás által a 9-be. Still accelerating, moving through the 9th dimension and up into the 10th, continuing vibrating faster. Még mindig gyorsul, és tovább lép a 8. dimenzióból a 9-be, miközben folyamatosan egyre gyorsabban rezeg. We are in the 11th dimension now, and as we ascend,
we've merged into that which you would call the 12th dimension, and here we ask the Stargate to pause again. Már a 11. dimenzióban vagy, és itt is csak egyre tovább gyorsul a csillagkapu, egészen addig, míg be nem lépsz 12. dimenziónak nevezett tudományba, ahol arra kérjük a csillagkaput, hogy megint csak álljon meg egy kicsit. So your etheric stargate is now vibrating at a 12th dimensional level. So ask inside for a strong 12th dimensional energy field in your etheric stargate. Most tehát a te éteri csillagkapud már 12. dimenziós energiában rezeg, ezért kérd belül, hogy minél erősebb 12. dimenziós energiameződ alakuljon ki. Very good. And just relaxing into the energy field, and again what will happen is your energy will continue to rise until you are vibrating at the 12th dimensional level. Nagyon jó. Most az fog történni, hogy továbbra is csak erőfeszítések nélkül bele kell lazulnod ebbe a 12. dimenziós energiamezőbe, és ez alatt szépen fokozatosan csak egyre növekszik az energiaszinted. And so as your energy gently rises, we'll say a little bit more about your DNA. Amint az energiaszint növekszik, szólok még néhány szót a DNS-edről. Human DNA is different from that of the birds and animals here on your earth. Az emberi DNS nagyban különbözik az állatok, a madarak DNS-étől, más lényekétől, akik a Földön élnek. Your DNA carries within it the spark of energy of the Creator, of Spirit. Az emberi DNS ugyanis tartalmaz egy kis szikrát a teremtő szellem energiájából. And this spark has an energy field that extends beyond the cell wall. Ennek is van egy bizonyos energiamezeje. And in this way, it can connect to the energy of all the cells around it. Ennek köszönhetően képes kapcsolódni az őt körülvevő sejtekhez. And so what starts to happen is every single cell, the trillions of cells in your body, all connect up energetically into one large energy field. Ennek köszönhető, hogy a tested összes sejtje, több billió sejt szépen össze tud kapcsolódni, és egy egységes energiamezőt tud alkotni. This large energy field we sometimes call your energy presence or your DNA field, but it is also often called the magal field. Ezt az energiamezőt sokszor úgy nevezzük, hogy a te jelenléted, vagy esetleg a DNS meződ, de legalább ugyanennyiszer úgy hivatkozunk rá, mint Merkavára. And so now, asking once more for an even stronger energy field of the 12th dimension. Most még egyszer kérj egy még erősebb energia meződ a 12. dimenzióban. And so, as we have said, when you start to vibrate at the 12th dimension, you become very sensitive to the benevolent beings who exist in these high dimensions. Amint mondtuk, ahogy a 12. dimenzió energiáját egyre inkább magadévá tudod tenni, annál érzékenyebb leszel azoknak a jóindulatú lényeknek az energiájára, jelenlétére, akik ebben a magasabb dimenzióban léteznek. And so now we are going to invite some of these benevolent beings into your etheric stargate, and you will actually feel as they bring their presence to you. És most meg is hívjuk ezeket a jóindulatú lényeket, hogy lépjenek be a te éteri csillagkapudba, és el is kezded érezni a jelenlétüket. And so, each one of you asking with a strong intention now, calling for the presence of the angelic realm. Most mindenki erős szándékkal kérje, hogy az angyali
régió lényei megjelenjenek számára. Asking inside for the presence of the angels. Kérd belül az angyalok jelenlétét. We call for the presence of the angelic realm and just feel as the energy around you starts to change as the angels bring their presence to you. Amint azt kérjük, hogy az angyalok eljöjjenek hozzánk, folyamatosan érezzük, amint megváltozik az energiánk, és már érezzük az angyalok jelenlétét a közelünkben. Invite the angels to come closer. You can feel them because their presence vibrates your energy field. Hívd közelebb az angyalokat, érzed is a jelenlétüket, hiszen az ő jelenlétük megváltoztatja az energiameződ rezgését. So right now, your energy field is being vibrated by the angels. And so you can see, as your energy field vibrates, it is vibrating your DNA. Most már az angyalok rezgetik az energiameződet, tehát azt is érzed, hogy az ő jelenlétükben a DNS-ed is másképp rezeg. And so right now, the angelic energies are coaxing, persuading some of your dormant DNA to reawaken. Most ezek az angyali lények az alvó DNS-ed egy részét is arra hívják föl, hogy végre újra felébredjen. Nothing to do, just relaxing into their presence. Megint csak semmit nem kell tenned, csak lazulj bele az angyalok jelenlétébe. And so now we are going to invite some of the ascended masters to come and join the angels. Most pedig a felemelkedett mesterek közül hívunk néhányat, hogy csatlakozzanak az angyalokhoz. We start first with one who is very well known. She carries the energy of the Blessed Mother, divine feminine energy. Most az egyik legismertebbet hívjuk, aki magával hozza az áldott anya, Isten női energiáját. She is the one known as Maria or Mary. Ő az, akit úgy ismerünk, mint Mária. And so we ask each one of you now just to ask inside for the presence of the Blessed Mother Maria. Most mindannyiótoktól azt kérem, hogy hívjátok az áldott isteni anyát, Máriát. We call for the presence of the Blessed Mother Maria and just feel as her energy starts to come into your etheric study. Az áldott anya, Mária jelenlétét kérjük, és folyamatosan érezzük is, amint az ő energiái belépnek az éteri csillagkapunkba. Again, you can invite her closer and feel her presence as she comes to you. Őt is hívhatod még közelebb, és érezheted a jelenlétét, amint közeledik hozzád. Beautiful. Gyönyörű. Just relaxing into the energy of Maria and the angels. Csak lazulj bele Mária és az angyalok energiájába. And so we invite another ascended master now, also very well known. He carries the energy of the divine male. Most egy másik jól ismert, felemelkedett mestert hívunk, aki az isteni férfiúi energiát hordozza. And this is the one who is known to you as the Buddha. Őt úgy ismerjük leginkább, mint Buddha. So each one of you asking inside for the presence of the Buddha to come to you in your etheric study. Tehát mindenki kérje Buddha jelenlétét, a belépését az éteri csillagkapujába. We call for the presence of Lord Buddha and just feel. Buddha úr jelenlétét hívjuk és érezzük. Just feeling as his energy comes into your stargate. It feels a little different. Male energy vibrating you now.
érezd, hogy az ő energiája belép a csillagkapudba. Ez egy kicsit másfajta energia, most egy férfiúi energia rezeg ott. And so this is not a religious experience. This is simply being in the presence of ascended masters. Ez nem egy vallási élmény, egyszerűen csak felemelkedett mesterek közelében és jelenlétében vagyunk. Their presence, their vibration is vibrating your dormant DNA right now as you relax into the energy. Az ő jelenlétük, az ő rezgéseik rezgetik meg az alvó DNS-ed energiáit, ahogy belelazulsz a jelenlétükben energiáikba. And so, in this short experience, we would like also to introduce you to some of the star families. Most pedig ennek a rövid alkalomnak részeként azt is szeretnénk, hogyha a csillagcsalád tagjaival megismerkednétek. These are beings that live throughout your universe, enlightened beings. Ezek olyan megvilágosodott lények, akik az univerzumotok különböző pontjain élnek. Their whole societies became enlightened eons ago on your timeline. A ti időszámításotok szerint már eonokkal ezelőtt megvilágosodott az egész társadalmuk. And they are available to humanity now to assist you in your awakening, in your enlightenment process. De most elérhetőek az emberiség számára, hogy az embereknek is segítsenek a saját megvilágosodásukban, a saját megvilágosodási folyamatukban. And so we ask each one of you now to ask with a strong intention for the presence of the Pleiades. Tehát mindenkit arra kérünk, hogy nyilvánítsa ki erős szándékát, hogy meghívja a Pleiádiakat. We call for the presence of the Pleiades and just feel as the energy changes around you, as the Pleiades bring their presence to you. Most a Pleiádiak jelenlétét, közelségét kérjétek, és mindenki érzi is, amint megváltoznak a körülötte lévő energiák, ahogy a Pleiádiak megjelennek. Just feeling the energy from their light bodies as they too start to vibrate your dormant DNA. Már azt is érzitek, ahogy a fénytestükből áradó energia megrezgeti az alvó DNS-t. Beautiful. Csodás. And now one more star family, and they also work very closely with the stargate. They are the Arcturus. Most pedig az Arcturus-belieket kérjük. Ők egy másik csillagcsalád, akik szintén a csillagkapuval szoros közelségben dolgoznak. And so we ask each one of you now to ask inside for the presence of representatives from Arcturus. Tehát most mindenkit arra kérünk, hogy hívja az Arcturus képviselőinek jelenlétét. We call for the presence of the Arcturans. And again, just feel as they come and join you. Mindenkitől azt kérjük, hogy hívja az Arcturus-belieket közelebb, és érezze, hogy hogyan változik az energia, amint közelednek felé. Very good. And so right now, the star families, the masters, the angels are combining their whole energy presence to create an ocean of energy around you. Most pedig az összes lény, az angyalok, a felemelkedett mesterek, a csillagcsaládok tagjai mind egyesítik az energiáikat, hogy egy valóságos energia-óceán teremtsenek körülötted. And all their different frequencies are vibrating your dormant DNA. És a különböző frekvenciáik mind-mind megrezgetik az alvó DNS-t. This is the Stargate process. It is very simple and very effective. Ez tehát a csillagkapu folyamata. Nagyon egyszerű, de nagyon hatékony. As there are many ascended masters, there are also many different star families around the universe.
universe. Nagyon sok felemelkedett mester van, és pontosan ugyanígy sok csillagcsalád is van az univerzum különböző pontjain. And they are all available through the Stargate energetic to assist humanity, to assist you in your awakening. De a csillagkapu energetikája által mindannyian elérhetővé válnak, hogy segítsék az emberiséget, illetve segítsenek téged a megvilágosodásban. And we are honored to be invited to join you in your good path in this, your 2016. És ezzel együtt arra is felhívnak téged, hogy csatlakozz hozzánk Budapesten 2016-ban. And we invite you to join us there, to allow this work to go much, much deeper over a whole day of meditation and connecting to the beyond. Mi is arra kérünk titeket, hogy gyertek el, és ott ezt a tapasztalatot vigyük sokkal mélyebbre, hogy még közelebb hívhassuk a meghívott energiákat. Beloved ones, we love you and we bless thee. We honor thee, and we will talk to you again very soon. Szeretteink, szeretünk, tisztelünk, megbecsülünk benneteket, és nem sokára újra fogunk szólni hozzátok. Okay, so that was Alcazar guiding a very short Stargate meditation. Ez volt tehát Alcazar, amint egy rövid csillagkapu meditációt vezetett. That was just a small taste of the potential, of the energies that come to you when you're in the 12th dimension. Ez csak egy rövid megízlelése volt azoknak az energiáknak, azoknak a potenciáloknak, amelyeknek a birtokába juthattok a 12. dimenzió megismerése által. And so, as Alcazar said, we welcome you to come and join us for a whole day's experience. Amint Alcazar is mondta, hívunk benneteket, hogy csatlakozzatok hozzánk Budapesten, ahogy egy teljes napon keresztül tapasztalhatjuk meg ugyanezeket az energiákat és folyamatokat. And just to allow change to happen in your life, simply and easily. És ezáltal mindannyian megengedhetitek, hogy valódi változások történjenek az életetekben, méghozzá nagyon könnyen és egyszerűen. Allow for the possibility of more joy, more love, more abundance, more clarity in your life. Ezáltal megadjátok a lehetőséget, hogy több öröm, több boldogság, nagyobb bőség, és sokkal több jó lépjen be az életetekbe, megvilágosodás is. So thank you for joining us in this short experience, and we hope to see you soon. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok ezúttal, és remélem, hogy nem sokára újra találkozunk. Goodbye. Viszontlátásra!